Mögötted üres. Szép, szép. Tied, vedd le. Azaz, segít melletted, előtted. Gyönyörű. Hátrafelé cselezgessünk. Szebb volt. Hol ennek a kamerája? Van egyáltalán. Selfie-be nyomod? Szép. Nem magát, ez a szép Jaj, jaj. Már jó el a haja? Az jó, ha az előlapi kamerát látom, Geri? Magadat filmezed? Igen, igen. Na, amúgy közben nem lehet váltogatni? Megnézi az esti szuvasodást. Eriknek kéne egy megkülönböztetőt adni. Hát Geri, nem látok semmit. Még mindig. Azaz. Gyere, segíts neki. Picsába. Menjünk vissza. Hát Eriknek kéne adni egy megkülönböztetőt. Hát azért, mert szürkében van a fehérek ellen. Ujjaj. Jó az, ő a beépített. Kém. Minket is zavar. Amúgy igen. Erik, megkülönböztető. Kéne megkülönböztető? Aha. Figyelj. Jó agyon rúgtad. Igen. Majd visszapassz. Ah! Szép volt, Peti. Tehát a legtöbb gólt ilyen indokolatlan szögből. Az, de vasárnaponként is. Ahonnan senki más. Igen, igen. Fogjuk meg, jó 3-1 van, gyerekek. Talán vasárnap. Szépen okosak. Jó, jó. Jó, milyen? Azaz. És rálépett volna az anyád. Maradj emberek! Egy passz! Így az. Azaz. Szép! Figyelj! Szép, Feri! Nagyon kell. Megyünk! Itt az Erik. Hoppá! Kérd a 3-at! Itt az Erik. Segíts neki! Az jó lett volna. Nem baj, jó volt az, gyere vissza! Az igen. Szép, azaz megvan. Hagyd de! Nyugalom. És menjél labdáért. Biztos jobbra és balra és két oldalra. Alex, vigyázzál hátulra! Jó, az... Nem Szép volt volt. kéz, hallod? Kolos, neked eddig is ez a cipőd volt? Nem. Zsoma. És akkor mit lesz? Ja, semmi, csak ehhez volt kedvem, szeretem nagyon. Értem. Ebbe jó szokott menni. Amúgy tényleg. Nagyon Szép. szép. Ott volt a szél! Nem baj! Amúgy ezt kell megtanulni, szélre kijátszani, bazd meg. Semmit nem Déli is csinálunk ezt csinálja, Déli is. Szegény. Mi van? Az ez hány kapu volt? 3? 2? Jó, az is elég. Törj már kicsit. De neked? Nem is játszol. Anya. Előtted! Vidd el akkor! Alex, kettő között! Menjél, ülő! Á, geci. Add Geri, jó segged. Menj arrébb. Szálljál föl, bazd meg! Dehogy állok. A hátul vagy annyira nem. Nem baj, gyere vissza! Hátra jövök egyébként, de itt középítik valahogy, de leghátul nem. Lépj oda! Tied! Azaz. Széle, Itt a széle. szélen, figyelj a szélére! Szép. Jó van, nem csak figyelj. Fogjátok. Ja, nem, azt hittem elejében.
Ó, de szép. Túl oda! Szép volt, szép volt. Wow! Nyugalom! Ne kapkodj! Ne kapkodj, légy szíves! Nyugi van. 4-1 van, nem kell rohanni sehova. 4-1 van. Aztán 3. Passz, passz! Szép. Azaz. Figyelj, fordulj. Peti, Egyből segít, passz, Peti, egyből Peti, passz! Peti. De miért viszed De oda, Robi! ott áll? Hagyd. Ezt nem értem. Gyere bazd meg. labdáért, gyere labdáért. Ott van előtte 2 méter és nem lepasszol, Igen, hanem oda visz. Ne oda visz. kapkodjuk el, jó? Jó lesz ez. Senki nem akar majd lejön. Sanci! Akartok menni? Fel. Persze, még kijön le. Feri. Aha, szóljon. Jó. Feri, jöhetsz, hogyha gondolod majd. Mert van jelentkező. Ha elfáradt. Ne támadás. Csak ne védekezésbe. Mondjuk azt úgy kell, hogy amikor támadás van, ott lemegy, te meg itt feljössz. De hát tényleg így kell. Jó. Feri. És előre már nézzük. Le akarsz nyúlni közé. Ne emeljük már föl! Egy passz! Bravo! Nyolc egy lesz ebből, gyerekek. High five! Figyeljünk! Hallod? Nem tudom, mivel védik őket. Nem? Csak mennek fel. Menj! Jaj, nem is eszem. Hova? Ott a Robi túloldal. Szép. Mit bélezik? Jó, hú! Úgy van. Nem baj, Erik, szép volt. Vissza. Kis gólokat lőttünk, nem? Ott a matú! Öy. Hosszú. Menj, Robika, menj. Robi, menj fel. Lecselesz, passz. Egyből. Jó! Ó, bazd meg. Áj, bazd meg! Egyetlen. Nem is vettem. Hallod, Geri, vegyed már, én nem tudok kamerázni. Én is ezzel lemaradtam egy csomóra. Hát adod most azért. Robikát. Na. Hú! Látod? Követni kell a labdát, telébe. Na, elkezdtem. Gyere vissza! Vissza! Miki mondta, hogy Vissza! Kell szereznünk egy állvány, gyerekek. Egy állvány. Egy ilyen pókkamerát felszerelünk ide. Szép, Eri! Szép volt! Mind a kettő! Kellett Sanci. Állj elé! Előttem, elmentem egy sprintet és... Jó! Attila! Bazd meg. Ujjajjaj, vigyázzunk a másikra! Ja, amúgy, de csak talpal ment az a baj.
Figyeljünk oda a másikra. Adjuk vissza. Most pedig physical evidence szerzünk arra, hogy milyen emberiek vagyunk, és felsegítettük. Azt a kurva! Mekkor... Gyere, indulj meg! Nem, hogy zé. Tedd vissza az a Gyerek, az úgy ötlet, így, és a sípcsontárokat kifele. Azt mondom, hogy honnan szedte ki. Gyere vissza! Gyere már, gyere! Lépj oda! Miki! Hát. Szép volt. És! A Petinek csak ilyen labdákat lehet adni egyébként. Robi! A Petinek a vonalra jár. Szép volt, Robi, nagyon szép. Következő majd Erik lesz, jó? Jó. Mész helyett. Oké. Mennyi van? 6? Itt 11. 6-1. 6-1, ha? Ugye nem tudom, kik lőtték a gólokat, bazd. Na, majd visszaemlékszünk. Az első az Erik volt, második Krisztián. Az Ne első hagyjuk fél- már el hátul! Még egy 10 perc szerintem van. Utolsó 3 visszamehet, jó edző. Na, még egy ilyen 8, persze. Szép, nagyon szép. Keresztbe várja! Nem baj, szép volt! Gyere szélre, nézz szélen! Alex, vigyázz befele! Szívadja szél! Add vissza, add vissza, add vissza, add vissza. Krisztián, vigyázz, mert veszem. Az Alex, nekem! Keresztbe! Úgy van, menjünk. Adjuk le! Jó volt az. Szegény srác, már minden év bocsánatot kér. Lemaradt az akciók. Mindegy. Úgy nem? Peti mindig Gyere nullára vissza! veri be, bazd meg. Ez tényleg, ezt csak onnan tudja. Krisztián, szél! Itt vagy, szélen, itt van, szélen is itt van! Nem baj, hogy nem támadlak le, nem kell erőltetni. Jaj, Peti, az első ember. Na. Tomi, itt van Krisz! Úgy van, nagyon szép. Okos. Lőd el, lőd el. Itt van szélen! Úgy van, el kell lőni, ennyi. Mész. Szép volt, Peti. Nulla szöges góljaiddal. Mind a kettő valós volt, bazom. Á, bazd meg. És jobb lábas vagy. Nézd Gábor, gyere! Mennyi van most? 6-1. 6 szerintem. Hívják azt, hogy most mondom, hogy Gábor, nem? Micsoda? Gábornak hívják, nem? Melyiket? Azt így látsz? Igen. Jó, csak már nem mindig hallgatom a vére. Úgy van, Gabi, szép volt! Figyeljünk oda! Kolos vetett balra! Ez valami azt mondja. Na! Ez jó. Ah! Lassú vagy, geci! Kivitte volna az a gyerek. Ez kemény lett volna. Valaki maradjon hátul is! Úgy van, szép, kellett! Másik, azaz. És előtted. Ne buzizzunk ott! Gyere! Gyere vissza, 3 van! Zomit, amikor ki akartam neked dobni, azt ledobta valamit a lábát. Neked dobta a lábadat? Nem, a magasabb neki. Igen. Még van 5 perc lehet. Hogy izomba állt, elébe dobtam bármilyen. 14 perce veszem, úgyhogy 5 percnél több nem lehet. Szép! Most azért biztatóba játszik. Igen, jobban játszunk. Gyere itt szélen is ki, sokat se el! Vállad! Ez jó volt,
Gyere már vissza! Elé menj, úgy van! Fönn maradunk, bazzak, hiába 6-1. Vissza kell jönni. Nyugodtan! Nyugi! De nyugi, vált, bazd meg! 6-1. Jó van, nem baj, szép volt. Micsoda? Nyugodtan! Ne ragadjunk már ennyire fönt! Itt a Kolos! Szép! Messze vagy itt egymásra! Gyere vissza! Nem ragadunk fönn! Mióta feltöltve? Hete? Múlt az visszafajtak ki, itt volt az igaz. Ne cselló, nyugodtan, ne előre, hátul is vannak! Tomi, miért van kabátban? Nem tudom. Szép! Kosár! Nem. Bocsánat. Tedd föl inkább! Szép! Még egyet! Jaj! Te hülye vagy, mekkora merőkanalak voltak ott, geci? Te hülye vagy, te! Mennyi? Valaki menjen. Ment 2? Ment. Bazd meg, ez nem volt nem jó. Majd visszamész még, Feri, te is, jó? Geci, de ennyire hülye vagy. Beteg vagy. Úgy van. Jó. Az jó. Szép. Szép volt, Robi. Támad meg, úgy van. Vigyázz. Ilyet, Gábor! Úgy van, nagyon szép. Szép volt, tesó. Mögötted tovább. Csak akkor lőjük is el. Vissza. Szép, Kolos. Szép volt, Kolos, szép volt. Jó, hogy 25, jó, akkor még van bőven. Még van 5-6 perc. Úgy van, nem baj. Menjünk vissza. Nagyon szép. Ne lőjük már el! Állj vissza. Az olyan, hogy az egyik legnehezebb ellenfél amúgy. Egyik legnehezebb ellenfél. Ez. 6-1-re nyerünk. És jobbak vagyunk. Hát az is jó, persze, minél többen vagyunk. Legalább annyiban. Csere. Ja. Nincs amúgy ebben így limit? 12 játékos nevezhető egy meccsre, de ha 20 vagyunk, szerintem az se baj. De úgyse leszünk. De úgyse leszünk soha, igen. Tehát azért ez a nagy létszám. Most gondolj el, hogyha csak ilyen 12-3-mal lennénk, azért szerinted kijött volna. Meg kell adni, hogy menj. Az első 12, aki adsz. Ne nyomjanak el, bazd meg! Ja. Úgy van, ennyi.
Hát csak azt látod, hogy melyik volt az első 12. Persze. Én látom, nekem jön a izé. Segít, azaz. De nem úgy írja ki, hogy ezzel fogadta és még 8 szemben. Ne ülj rá. Ne ülj rá. Az ő labdáját, bazzeg, hát add üljön már rá. Rássuk egy ne ülj rá. Szép volt! Nem, én látom, hogy ez, hogy ott lesz, és látom, hogy mi a sorrend. Sanci kijebb, úgy van! Széle, Robi, széle. Azaz, és előtted. Gyönyörű. Szép! Azaz, gyönyörű. Ah! Jó van, nem baj, legközelebb jobban. Szép volt, Erik! Alig mozognak a lába. Nagyon durva ilyen. Kutya bejön. Azt hittem, Geci, berohan a kutya. Ja, ilyen remegő. Igen, és olyan könnyű, de nehéz. Na, úgy értem. Az a jó. Nem, nekem nem lesz megképnek. Tegnap egyszer lázas volt, most is hőemelkedés, nem minden szar. Az nekem is hagyjon. Hány forduló lesz? 14, 13. Kolos! Nagyon felelőtlen volt Kolos. Sanci, menj vissza a kaputba! Melletted mindenhol jó, azaz. Nem kellett volna elengedni. Az meg ott maradt a kezem a középpályánál. Kéne neked egy ilyen gól. Fejkamera, ja. Bent van, szép volt, ott van! Nem volt? Bent. Hét. 7. De hallod, az meg megint ugyanolyan gólt lőtt, mint az előbb. És a kaputról be. Hát igazi sutyó paraszt. Miért ne? 9-10. Holland majd. Jaj! Szép volt Kolos. Ah! Rubán, csináld! Gyere vissza. Gyere vissza, Gábor, gyere! Ott van, gyerünk, hagyd csak! Gyere vele! Szép volt, Sanci, úgy van! Kurva jókor lép ki. Jó kapus, nagyon jó kapus. Múlt héten kapott 2 potyát, bizonyítani akar. Hullófa levél. Csak egyet kapott. 2. Vigyázz. Itt a szülő van. Úgy van, nem baj. Középre! Szerintem, hogy ilyen van azok mások. Erik, majd gyere le! Geci, de... Ilyen. Gyere! Szép volt, Erik. Szép van. Ennyi van még? Hát szerintem 1 perc körülbelül. Nem. El vagyok ilyen vasárnap. 24,5 perccel veszem, úgyhogy... Nyugalom! Nem baj! Szerintem vége van, srácok. 25 perce veszem. Hol
hol mérik? Akkor nálam, de én meg itt vagyok. Köszönjük szépen. Azt hiszem, hogy